Üdvözöllek Árpi, téged is üdvözöllek. Szevasztok! Aktualitásokba nyomuljunk egy kicsit. Most adta le a Szerkót a Norton. Így van, várható volt. Csoda, hogy eddig bírták. Igen. Magyarországon a nagy vizet nem zavart itt a Nortonnak az új felemelkedése. Máshol sem. De ugye pont Brooks ment nekik a mentékén. Igen. Egészen jól alakultak, csináltak egy ilyen krómozott, krómozták már műanyagot rajta, meg egy csomó. Igen, volt rajta mindenféle fém, de hát bedőltek. Nem ők az elsők, tehát ha megnézzük azt, hogy egy csomó ilyen régi márka, aki vissza akart jönni, hova pozícionálja magát? Prémiumba. Tudunk még néhányat ilyet sorolni, ők is megpróbálták ugyanezt. Jó, ami eleve prémium volt mondjuk a Bra Superior, és visszahozták Ultra Prémiumba, de a Norton soha nem volt annyira, de tömegmotorkerékpár volt, de aztán ugye a piac megváltozott gyorsan, angol motorokat megölte a Mini, elment az autó, meg a japánok együtt, és akkor eltűntek, mert el kellett tűnniük, kitalálták, hogy visszahozzák őket, hova hozzák őket vissza? A csúcsra. És volt neked egy ilyen okfejtésed itt ezzel kapcsolatban, hogy pedig prémiumot praktikusabb gyártani, mint tömeget. Szerintem igen. Dokleveles logisztikus kifejtetted. Hát logisztikai oldalról, ha azt veszük, hogy én vagyok Honda Soichiro, és felépítek egy empóriumot magam köré, ahhoz, hogy a rendszer működjön, hány épület kell, hány ember kell, milyen raktározás, milyen szállítási láncok. Oké, hogy amikor ezt Honda megcsinálta, még nagyon sokszor házon belül oldották meg, de mostanra ugye rengeteg külső céget használunk, de az emberanyag, az emberanyagnak az ára, a logisztikai költségek, hogy te a rendszert működtetni tud, sokszor olyan magasak, hogy nagyon komoly befektetői oldalt kell létrehozni, a vevőszolgálat, plusz még a marketing, a fejlesztés, meg ez az amaz. És oké, okay, hogy egy darab Honda CBR 250-nek a gyártási ára, aránylag alacsonyan tud maradni, hisz kivittük Tájföldre, olcsóbb a tájföldi munkaerő, azt a blokkot még abba, meg abba, meg abba felhasználjuk, ennyibe kerül az a műanyagi domnak a fröccsöntése, ennyibe kerül az a műanyag index, cserébe aránylag olcsón is adjuk, de még így se halunk éhen, tehát azért a Honda se jótékonysági szervezet, vagy Yamaha, vagy Suzuki, vagy akárki, és akkor ezzel szemben itt egy prémium gyártó, akinek esélye sincs arra, hogy szerinted ők hány motort próbáltak megcélozni egy évre? Jó, hát éppen ezért furcsa, amit mondasz, mert 200-at mondjuk, mert saját blokkot csináltak, kvázi saját motort csináltak, őrült mérnök költségük lehetett. Hirtelen egy típusból kellett volna profitot realizálniuk. De nem vettek hozzá 50 000 négyzetméter ipari területet, nem vettek hozzá két másikat Tájföldön, nem csináltak leányvállalatokat Botswana alsón, hogy valaki ott lefröccsöntse az indexeiket. Jó. Tehát, hogy oké, hogy egy motor ára drágább lesz, csak hogy emberi feladatban sokkal kisebb teher szerintem egy prémium terméknek a gyártása. És oké, hogy ez gazdaságnak több ponton vitatható, de nézd meg azt az ellenoldalba, hogy egy csomó motoros márka, akár kiegészítők, akármi, rögtön prémium megjelennek, és rögtön prémiumra pozícionálják magukat. Hát a prémiumot gyártani nem annyival került többen, mint a Bowley gyártani, viszont sokkal nagyobb rajta a kasza. Egyrészt, másrészt sokkal kisebb az a logisztikai láncnak a kiépítési kötelezettsége vele, amivel az egész rendszert működtetni tudja. Mondok mást. Ugye a Bimotát most bekebelezte a Kawasaki, de a Bimotának is az eséskelésről szólt egész élete. Az egész élete. Ők is pici gyár, én voltam a Bimota gyárban, tényleg CNC-vel marták a hátsó villa, hátsó tengely befogó részét a villának, kézműves dolgok, még saját blokkokat se gyártottak, mert ugye ők arról híresek, hogy már a két üteműjük. Aki, de abba bele is döglött. Figyelj, most magaddal cseszték ki, mert sikerül megint találni Bimota kínálat. Bimota is eljátszott azt, hogy a Norton csinált a saját blokkot, kettő tény injektor és tönkre is ment bele. Jó, de azért sokkal rétegebb dolog volt. Tehát, hogy ha felállítunk itt 1000 motorost, abban lesz így álló sportruhás, meg bőrrojtó, sárhányosasos, meg mindenki.
De ha 1000-ből egy azt fogja mondani, hogy neki attól föláll, hogy van egy injektoros V-motor kétüteműje, akkor meglepődök. Szerintem 1000-ből félem, ez a Gut Peti lesz szerintem az egyedüli, aki azt mondja, hogy ő azt szeretné. Tehát egy eladhatatlan terméket próbáltak eladni. A Gut igényli a fájdalmat arcolyozol. Igen, de ő szereti a két üteműt. Nem mondod, hogy itt tartunk, akkor megint én leszek itt, úgy látszik az ördög ügyvédjából beszélgetésben. A Norton is egy sportmotort tervezett, gyártott. Elsőre, igen, de ott volt még úgy az Atlas nevű terv, prototípus szinten már létező ilyen kéthengeres volt talán, Scrambler, Café Racer. De valószínűleg itt a befektetőknek vagy elfogyott a pénze, vagy nem sikerült akkor a tőkét megmozgatni, amit a... Vagy mindkettő. Vagy mindkettő, tehát azért itt valaki elkezdett nem hinni ebbe a dologba várhatóan. Nem lehet folyamatosan pénzt temetni, meg pénzt szívozni. Hát ott van Mázló Imre a Pannonia projektjével, ami arról szólt, hogy éveken lett hitegeted mindenkit, Pitiáner pénzösszegeket, 15-16 millió forintokat, meg használt csarnokokat próbált rendszerbe állítani, de erre mondom én, hogy egy motort legyártani nem drága. Egy millió motort legyártani, az kihívás, és az pénz is. Jó, ott az MV Augusta, aminek a léte nem léte, az folyamatosan ott billegett ebbe a dolog. Most éppen azt hiszem orosz pénzből érdekel az Augusta, de hát volt már a Merci és áttételesen az AMG. Jó, hát pénzt mosni kell, tehát ez pont az ilyen cégek, mint a prémium termékek, azok ideális akkor, hogy pénzt mossunk rajtuk. Azt én nem tudom. Hát nézzük a luxus éttermek világát, meg ezeket, tehát hogy valahol el kell könyvelni azokat a pénzeket. De nézd, ott van például a Royal Enfield. Okosan jöttek vissza. Jó dizájnnal, jó termékkel, akkora mennyiségbe, hogy azt megérje. Mondtad te az új jávát Indiából. Ezt akartam mondani, hogy az indiánokról beszélünk, az új jáva, hát szerelmes vagyok az új jávába. Szép is, jó is. Hogy sikerült úgy megcsinálni retro motor, hogy teljesen mérethelyes, arányos. Az összes olyan modell is, amit fölhúztak köré, a ízléses, egyszerűen annyira irreális, hogy ilyet sikerült szinte látszólag a semmiből, és erre mondtad, hogy biztos nagy dizájnerek vannak ott az indiaiak mögött. De Mahindrának azért van dizájner cég. De láttunk már olyat, hogy nagy dizájner cégek is mocskosul mellé nyúltak. Ha már csak itt tartunk, akkor ugye én nekem fixe ideám az, de azt hiszem ez így is van, hogy a BMW-nek pont az R1002 ST az Chris Bangle elkövetése is. Egyszer beszélgettem Garmisch-Partenkirchenben David Robbal, aki a sportmotor tervezte a BMW-nek az aszimmetrikus lámpákkal. És így ültünk egymás mellett, és kérdeztem tőle, hogy miért jön a lámpája? Mert ha már néznek egy formák a szemeim! Kicsit oda volt már az emberek. De beugrott a fejembe. Kurva jó a csávó egyébként, nagyon jó arc, és elmagyarázta az ő design logikáját, én elfogadtam. Nekem Bangle is tetszett. Uh-huh. Tehát nekem az a Nimitz anyahajó jellegű 7-es BMW, nem merném megvenni, de nekem formailag bejön. Most már megszoktuk, de először azért én... Nekem akkor is tetszett. Nekem az ötösök. Na mindegy. Az estét viszont szerintem még senki nem szokta meg a világon, tehát nagyon kevesen vannak, akik... Én annyit mondok, hogy nekem volt Aprilia Moto 6 pontotom. Azt is egy valami... Philip Stark. Igen, tehát ő sem motorkerékpárjáról volt híres előtte. Nem. Bele is döglött kicsit abba a modellbe is, hogy ne szerintem szép, de hát, na, jó, hát ez egy viszonylagos dolog. De ott, ugye ott szerettek volna sokat eladni, de ha de alapból úgy közelítünk valamiért, hogy keveset szeretnénk eladni rohadrágán, de van egy stabil vásárlói körünk, akkor egy prémium terméke életben lehet maradni. És mondja, ott a MV Augustánál ott csiholnak a Bimot, és a Bimotánál ott csiholnak a CNC-k. Most van egy csarnokod, veszel 3-4 jó minőségű robotizált gépet, ott van a Keanu Reeves a saját maga, meg a haverjai által grundolt márkával, úgy tűnik, hogy élnek. Ekkora alumínium tömbökből ott marogatják le az ekkora alkatrészeket. Mi se tudjuk, tehát az is indokolatlan azért. Tehát, hogy... Teljesen indokolatlan. Az egész prémium motorpiac indokolatlan, de mivel hogy indokolatlan, ezért indokolatlan mennyiségű pénzt is el lehet érte kérni. Ez is igaz. Picit még térjünk vissza a jávákhoz. Oké. Az nem a jáva mögött nagy konszerv áll, az sosem lesz prémium, vagy nem néz ki prémiumnak. Viszont éppen mondtad, hogy állítok Csehországban már ott
oldalaznak, és elképzelhető, hogy lesz belőle. Cseh motoros újságírók már tesztelték, dicsérték, kedvelték. Úgy tudom, hogy ott van náluk az a példány az, amivel az európai homologizációt végrehajtják, vagy hogy ezt magát a folyamatot áttolják. És ha minden igaz, ez 2021 januárjától európai modell lesz, úgy tűnik, hogy erősen versenyképes áron. És egy kellemes sorkettes, négy ütemű. Én kicsit félek az ártól, tehát mindig nagyon sok dolog jött már úgy, hogy elméletileg olcsónak kéne lenni, de mégse az lett a végén. Jó, vagy árérték arányban nem az lett. Szerintem azért itt inkább az a fajta mapping fog kapcsolódni a kormányról, mint hogy KTM gyúk 125, 200, meg a 390, hogy egy korrekt termék, jó alkatrészekből összerakva, aránylag olcsó, nagy példányszámban legyártva. Hát senki ne higgye azt, hogy a KTM abból él, hogy Európába gyúkot ad el. Jó, nem. Hát ők abból élnek, hogy Ázsiában pusztítóan sokat eladnak belőle, de és a gyárba is ezt fogja. De megint nem a te ideológiát erősítjük, mert ugye a KTM az gyakorlatilag prémium gyártó a mai napig a top modelljeivel, és egy sokáig csak azokból próbált megélni itt Európába. Hát viszonylag nagyobb mennyiséget is gyártott, és mögé tette a drága marketinget, és mégis amikor jött itt a gazdasági lassulás, akkor az indiaiaknak el kellett adnia. De például az is téged erősít, hogy az Audi A8 nagyon sokáig veszteséges volt. Láttak, a 140-es, V140-es Merci is veszteséges. De hogy akkor a felhajtó erőt képzett maga alatt a piacon, hogy azt a buktát, az a presztízs emelkedés hozta vissza, hogy az A4 meg az A6 egy sokkal lukratívabb járműnek tűnt. És hát ott vagy a szerencsétlen prémiumoddal, mint a Norton, legyártanak egy iszonyatosan, nem akkor nagyon csúnyát mondani, egy nagyon jó motort legyártanak. De nincs egy olcsóbb alternatíva, amit megveszi a szegély János, és eladnak bőle sokat, akkor hiába gyártották azt le, nem tudják visszaforgatni. Nem fog soha visszajönni az a pénz, eladnak bőle 10 darabot, aztán eladnak 200 darabot, de akkor még csak önköltségen vannak. Mert magát a járművet, prémiumot legyártani, továbbra is azt mondom, hogy szerintem nem az a drága, hogy legyártsuk, hanem az, hogy rendszerbe tudjuk állítani. Úgy néz ki, hogy ez a Nortonnak nem sikerült. Hát nekik nem. Reméljük, hogy a Jávának fog. Reméljük, hogy a Jáva újból landolni fog, mert a motorok nagyon jól néznek. És a Pannoniával mi lesz? Szerintem semmi. Viszont képzeld, hogy én vezettem az új Danuviát annó, amit a Vlado készített. Vlado egy nagyon kedves ember egyébként, én nagyon jóban vagyok vele, máig néha kávézunk. És ez a kis Serco blokkos saját maga által tervezett vázzal, én azt ott az ülő, Treftér környékén hátul, ahol lakik, én ott azt vezettem, az egy iszonyatosan jó motorkerékpár volt, jó volt a serkóblok, tökéletes futómű, nagyon jó vázgeometria, én megmondom őszintén, hogy annak százszorosan inkább piacra kellett volna kerülnie, mint a Pannoniának, és azt nagyon kevesen tudják a Pannoniáról, hogy amikor volt az a leleplezése... Az a DRZ 400? Nem, ebben ez a durja, az még DRZ 400 se. A várpalotán, a várudvaron kitették, és olyan ismerős volt az egész. És az az angol CCM, igen, komplet egy az egybe, az angol CCM-nek a váza, a lengővillája, a DRZ 400-et használták ők is, aki nem tudná. A CCM egy prémium angol manufaktúra, akik általában telepmotorokat gyártanak, és most készítenek egy szintén állítólag erősen veszteséges, de gyönyörű Spitfire nevű kis roadster, az is egy hengeres motorral. És ez a Mázló Imre valahogy rábeszélte a szerencsétlen Russell Cleaves-t, aki a CCM, aztán Russell Cleaves-nek hívják, és magyar a felesége, jól tudom, a babysittert beépítette, hogy akkor majd ebben mekkora joint venture lesz, hogy mennyit el fog tudni adni majd a CCM úgy, hogy az Pannoniának lesz adva, tiszta haszon, de hát az a egy darab, amit rátettek egy fejidomot, egy sokkal gagyibb fejre állított első villát, mint kéne, és odarángatták szerencsétlen nyugdíjas magyar motorversenyzőinket, szegény Szabó kettőjék ott így kínlódtak ott. Tehát annak be is kellett dőlni, nem volt egy korrekt üzlet, az Isten is akarta, hogy az látom, nagyon benned maradt ez a történet. Nagyon bennem maradt, mert az egy átverés volt. Nem véletlenül ment utána ugye a kártérítési perek várpalota oldaláról, tehát az így mindenhol el lett meszelve, az, a termék sem volt jó, az éveknál tartó hitegetés is inkorrekt volt,
ez ilyen. Nem sikerült. Nem szabad érzelmi alapon motorkerékpárgyártást tervezni. A Norton szerintem ugyanebben bukott bele, hogy abba bízott, hogy a régi szép Norton név majd eltartja. Nem. Úgy néz ki, nem sikerült neki. Ti is írjatok üzleti tervet, ha valamit akartok. Az nagyon fontos. Legyen SWOT analízis. Bár mondjuk hozzáteszem, szerintem lelkesed, tehát a motorkerékpár biznisz jelen pillanatban nem akkora biznisz, hogy lelkesedés nélkül érdemes legyen belevágni, nem. De azért ésszel, hogyha motorkerékpár terveztek gyártani, csak ésszel. És egy darabot otthon magatoknak. Kövessetek minket továbbra is, itt a Facebookon is, YouTube-on is. Árpi, köszi, hogy itt voltál ismét. Sziasztok, valahogy majd lesz. Szervusztok.